Kisgyőr a Bükk déli lábánál fekszik, Miskolctól 24 kilométerre. A családi kézműves tábor pedig 25 éve kezdődött itt, amit akkor még egy ilyen 18 fővel indítottunk el. Mára már 80 főre duzzadt ez, és most már nem csak a fafaragást öleli fel, hanem felüleli a hímzőket, a szövőket, csipkekészítőket, játékkészítőket, ami hát egyértelmű, hogy Pali bácsinak az érdeme, Bánszky Pali bácsinak az érdeme, mert ő hozta ezt a konferenciát létre. Itt Kisgyőrbe Pali bácsinak amúgy is szívügye egy picit Kisgyőr, nem is picit, nagyon, mert a kezdetek kezdetén az első lökéseket nekem is ő adta, hogy Laci, csinál, mert ez jó. Ez a 25 év, ez annyira meglátszik a falu arculatán, én úgy mondom, egységes falu képet kapott. Azok a kapuk, kerítések visszakerültek, azok a motívumok, amiket használtak, újra megmutatkoznak. És mondjuk ezek a gyerekek, akik mondjuk ide járnak iskolába, ezeket a motívumokat látják, és már ezt kezdi el rajzolni, akkor ez egy csoda. Több mint 60 éve ezt csinálom, nem csak Tokajban. Mert én hoztam létre a Szórakatenesz Játékmúzeumot, a Naiv Múzeumot is. Akkor hát ott voltam 20 évig megyei múzeumi igazgató Bács-Kiskun megyébe. De hát nem tudok mondani. Szóval egyrészt soha nem voltam munkanélkül. Mindig volt valami, amit kellett csinálni. És ennél hálásabb feladat, mint emberekkel, olyan emberekkel, akik szeretik egymást, jó barátok, akik akarnak valamit csinálni az életben, ezekkel együtt lenni, ezekkel tenni, ez megéri, mindent megér. Hát, ha nekünk lenne sok ilyen településünk, hát akkor Magyarország lenne a világ közepe. Kisgyőr, Kékedi László, fafaragó által mindenképpen a saját kezébe vette a saját maga sorsát, és példát adott arra, hogy az életminősége az embereknek sokkal nagyobb, ha a környezete tisztább, rendezettebb, és ezeket mind úgy érje el, hogy a nyári táborok alkalmával az ország többi vidékéről meghívott embereket. Ezek a táborok tulajdonképpen közösségépítő táborok. A közösségépítés három nagyon komoly fundamentumon alapul. Legyen benne öreg, legyen benne középkorú, és legyen benne fiatal. Ha ebből akármelyik hiányzik, már bicegő az egész. Ezért nagyon-nagyon fontosnak éreztem, hogy ezekben a táborokban én már 15 évvel ezelőtt az általam tanított tanítványokat elhoztam. És tulajdonképpen részese voltunk annak a csodálatos örömnek, hogy alkotó, teremtő emberként formálni tudod a saját magad jövőjét. Az én életemben ez a kettősség, ez nagyon megtermékenyítő egyik műfaj, a másikra nézve. Tehát én elsősorban néptáncos vagyok, és mellette pedig belekezdtem a faragásba. Mert az alapszakmám az asztalos restaurátor. Ezért szerte a világban megfordultunk, akkor mindig vittem magammal vagy egy tülköt, vagy egy mángorlót, vagy egy ivócsanakot, és azt ott mindig megfaragtam, de haza is hoztam. Ami engem kicsit zavar a jelen megítélésében a népművészetünkkel kapcsolatban, hogy a 19. századot veszik etalonnak az etnográfusok, néprajzosok, és ami attól eltér, azt nem szívesen fogadják. Én magam eljutottam odáig, hogy balladákat megfaragtam, sőt, Bartóknak a három színpadi művét. Ezt nem szívesen veszik. Pedig
ők azt mondják, hogy ilyen műfaj nem volt, hogy népi szobrászat, hogy egyáltalán, hogy szobor. Hát valóban ivócsanakok végén volt bizonyos szobrászat, botok végén szobrászat, de azért Krisztus nagyon sok parasztember megfaragta, mesterember megfaragta, sőt, templomba is be lehetett tenni olyan színvonalon. Hát mi erre hivatkozunk. Én azt mondom erre, hogy nem volt szobrászat, bit zene se volt, bit opera se volt, rock opera se volt, de most meg van, és Kossuth díjasai vannak. Tehát ezt a folyamatot, hogy népi szobrászat úgyse lehet megállítani, hiszen jó sokan foglalkozunk már ezzel. Most hadd mondjak még Kisgyőrről is szépet, mert hiszen ez egy olyan szép helyen fekszik. Olyan szellemisége van, ami a népművészethez kapcsolódik, a hagyományainkhoz kapcsolódik, mert aki a múltját nem becsüli, az a jövőjét nem érdemli. Én egy nagyon kicsi faluba születtem, a Bükk és a Mátra lábánál található Fedémes. Ez egy zárt közösség. Ebben a zárt közösségben szinte mai napig élnek a hagyományok, és amikor én megszülettem az 50-es években, akkor még édesanyám még minél hamarabb a kezembe adták a tűt, és nagyon hamar elkezdtem hímezni, édesanyja szőtte a vásznat, és ez valójában kötelező volt minden lánynak megtanulni magát a hímzést és a horgolást is, azt pedig a keresztanyámtól tanultam, hiszen a safirongom készítéséhez hozzá kellett fogni. Hál' Istennek köszönhető ez a nagylány keresztanyámnak, hogy akkor még éltek a hagyományba a fonóházak, és a fonóházak hangulata engem nagyon elvarázsolt, mint nagyon cseplány jártam át a szomszédba, a fonóházba, és nekem nagyon tetszett az a világ, hogy a lányok, asszonyok dolgoztak, hímeztek, horgoltak, fontak, a legények meg udvaroltak, énekeltek, és ez... Úgy gondolom, hogy ez a környezet és ez a közösség is meghatározó volt az életemnek. Egerbe kapcsolatba kerültem a Néptánc Együttessel, hiszen 1975-ben Varga Zoli koreográfus akkor alapította meg a Egri Központi Néptánc Együttest, és annak lettem az alapító tagja. És itt tulajdonképpen hoztam magammal valamit a szülőfalumból, és itt kerültem kapcsolatba a viselettel. Akkor én először ugye divattervező szerettem volna lenni, és megtanultam a szabásvarrás Borsodnádasdon egy nagyon híres varróasszonyhoz, utána elkerültem Egerbe. Számomra mindig az volt a fontos, hogy ahol élek, annak a környezetnek az öltözeteit őrizzem meg. Tehát én kifejezetten és kizárólagosan csak a Heves-megyei falvaknak a viseleteivel foglalkoztam, úgy, mint a hagyományőrzőknek is készítettem viseleteket, azoknak teljesen olyannak kell lenni, mint amilyen volt régen is, tehát több őszoknyás, stb. Eredeti hűviseleteknek, és a régi hagyományos viseletek alapján készítek olyan viseleteket, ami már a 21. századnak szól. Tavaly volt egy nemzetközi vercsipkefesztivál Kecskeméten, amit én szerveztem, és ennek a fesztiválnak a mottója az volt, hogy a csipke szeretete szebbé teszi a világot. Miután megismertem, akkor foglalkoztam a magyar vercsipkékkel, Móga csipke, Unia csipke, aztán a Kárpát-medencei csipkékkel, a zoborvidékivel, a gömörivel, a felvidéki kontúrszálassal, a csónai menyecske kendők tülcsipkéivel. Hát először azért mégiscsak a főúri házakban jelent meg a vercsipke, majd később ugye próbálták átvinni vastagabb szálakkal a paraszti világba, és vastagabb szállal igyekeztek díszíteni a templomba járó ruhákat, az esküvői női és férfi ruhákat, ingválakat, és aztán ez így alakult ki.
Én nagyon örülök neki, hogy a csipke visszajött, és voltak még olyan öregeink, akik megtanították újból, és én úgy látom országszerte, hogy kialakulnak ezek a mélysejtek, és Zala, Székesfehérvár, Debrecen, Kecskemét, tehát igyekszünk a környezetünkben tudatosítani, hogy van ilyen. Sokféle alkalmazása van most már a mai világban, tehát nem csak egy blúzra, vagy egy kötényre, vagy egy alsó szoknyára, mert lehet ez egy kalap, lehet ékszer, lehet különböző lakástextileken ugye alkalmazni ezeket a csipkéket. Sokféle felhasználási módja van a csipkének. Budapesti Felsőfokú Népi Játék és Kismesterség szakoktatóképzőben Mátrai Magdolnától megtanultam a vercsipke készítést. Aztán a vercsipke mellett pedig mindenféle csipke készítését, és ez adott egy olyan gyakorlatot, ha lehet így mondani, hogy azért nagyon járatosak voltunk a készítés módjába. Na most ahhoz, hogy egy csipke készüljön, az évszázadok során is mindig díszítette a ruházatunkat, de napjainkban már inkább lakástextilek váltak divatosabbá, de én mindig olyan csipkét készítettem, amit lehet hordani, viselni, és az öltözékünket, ruhánkat díszítheti. Így került sor aztán, hogy elkezdtem kutatni azokat a motívumokat, amelyek a felvidéken a gömöri mintakincset alkotják. 2001-ben megjelent a gömöri csipkéről a Gömöri Múzeum segítségével egy könyv, amiben leírom a csipke történetét, és azt, hogy a csipke igazából ez a szép technika hogyan is készül, és egy nagyon sok leírást és mintarajzot is közlök benne. Készítése során nagyon kevés eszköz szükséges hozzá a csipkepárnán, a verőkén kívül, mert egy szalag segítségével végig lehet gondolni az egész csipke menetét, és a szalagok egymásba való tűzésével olyan dekoratívá válnak és erőssé, hiszen minden egyes kapcsolatot horgolós tűzbekötéssel kell készíteni, nagyon lassan halad, viszont nagyon műves és nagyon tartós csipke. És olyan motivumokat tartalmaz, amit a magyar népművészet is használ, a tulipántól a gránátalmáig, tehát stilizáltak, csodálatosan szép motivumkincseket tudtam feldolgozni. Tanfolyamokat tartunk, az Országos Csipkekészítők Egyesülete is minden évben rendez csipkehetet, és olyan embereket hívnak meg, akik ezt tudják tanítani, tehát a legjobbakat, hogy át tudják adni a tudásokat. Ennek köszönhető, hogy már Idestova azért több százan vagyunk a csipkekészítők egyesületében. És hogyha elmondom, hogy 20 évvel ezelőtt, mikor én elkezdtem a csipkét tanulni, és ha úgy mondom, hogy ennek a szép mesterségnek a bemutatásával, akkor még nagyon kevesen ismerték az országban. Hát a kovács mestersége már egy picit régebben, az 1967-es évet értek akkor, mikor megismerkedtem, és elkerültem a helyi mesterhez, Szép Gáborhoz. Ő egy idős kovács mester volt, aki világot járt, akik annak idején végigjárták a vándor segédévet. Nagyon jókezű mester volt, ismertük, és úgy gondolták a szüleim, hogy ott megtanulhatom a szakmát, a szakmának minden fortéját. Hát én most legszívesebben úgy fogalmaznák, hogy szakma, hivatás, művészet. Tehát mind a három, mert ma már megpróbáljuk egy kicsit a művészi szintre emelni a kovács szakmát, tehát legalábbis egy-egy megrendelésen belül megpróbáljuk megkeresni azt a lehetőséget, hogy többet tegyünk valamivel, mint őseink, és hogyha a megrendelőnek az igényével is találkozik, akkor erre a lehetőség megvan ma is, hogy az ember maradandót és szebbet alkosson. Én nagyon-nagyon tisztelem a régi mesterembereket, akik falusi helyeken dolgoztak, és annak idején egy-egy szerszámra
vagy valamilyen használati tárgyra rávitték a maguk népi motivumait. Lehetett ez egy tulipán, lehetett inda, lehetett életfa, bármi. Tehát ezeket a régi hagyományos díszítő elemeket én mai napig is becsempészem. Rengeteg fafaragó szerszámot készítek, például teknővályok, kapocsokat. Az egész országban rajtam kívül balkezes szerszámot nem gyárt senki. Tehát ezeket a szerszámokat is én mindenféleképpen ellátom valami díszítő jellel, valami kis életfa motivumot, vagy bármit teszek rá az utókornak, hogy lássák, hogy azért régen az emberek szerették a szép szerszámokat. Nagy öröm az a Magyar Művészeti Akadémiának, hogy a népművészet helyzetét áttekintő konferenciának támogatást tudott adni, illetve az, hogy itt lehetünk Kisgyőrött a konferencia helyszínén, megnyitóján. A Magyar Művészeti Akadémia köztesületi válás óta ellátja azon alapvetően kettős, de mégis azt gondolom, hogy szétválaszthatatlan feladatát, hogy egyfelől az egyetemes kulturális értékeket is megjeleníti, terjeszti, és megpróbálja ezeken belül erősíteni a népművészet, a nemzeti kulturális és művészeti sajátosságok helyzetét. Ilyen módon a tárgyi népművészet és a népművészet más ágai jelen pillanatban ugye ezen konferencián áttekintő rendezvény az mindenképpen egy kiemelt fontosságú rendezvény a Magyar Művészeti Akadémiának, mint ahogy egyéb törekvéseinkben is különös hangsúlyt kap a népművészet kérdése. Ezzel kapcsolatosan azt gondolom, hogy érdemes elmondani azt, hogy a Művészeti Akadémia törekvései között a nemzetművésze díj megalapítása szerepel, és ott a Művészeti Akadémia előterjesztésében önálló kategóriaként szerepel a népművészet, mint díjazandó, mint megjelenítendő művészeti terület.